Idén ötödik alkalommal adták át a gróf Batthyány Lajos és gróf Zichy Antónia díjakat október 6-án az aradi vértanúk emléknapján. Az alapítvány hitvallása szerint az emlékezet az egyik legfontosabb része a nemzetben való gondolkodásnak. Enélkül nincs jövője egyetlen népnek sem. A 13 magyar honvédtiszt 1849. október 6-án történt kivégzése a magyar történelem egyik legsötétebb időszaka volt, de a magyar nemzet ebből is megerősödve tért magához. Az aradi vértanúk emléknapja ma már nem csak gyásznap, hanem a gróf Batthyány Lajos és gróf Zichy Antónia díjak révén már a megemlékezés egy jövőt építő eszközé is vált. Már ötödik alkalommal adjuk át ezeket a díjakat. Ennek az idei mottója, hogy személyes érdekeit a közjónak alávetni mindenki tartozik. Ez gróf Batthyány Lajosnak volt a mondata. A Magyar Batthyány Alapítvány elkötelezett olyan személyek kitüntetésében, akik példamutató tevékenységükkel korunk társadalmi, gazdasági, politikai kihívásaira praktikus és pragmatikus választ adnak, valamint kimagasló közösségépítő szerepet vállalnak. Ugye az elmúlt öt évben kettő díjat adtunk át mindig, illetve azoknak a posztumusz megfelelőit. Ez a gróf Batthyány Lajos és a gróf Zichy Antónia díjak, akik a hazáért a saját érdekeiket feláldozva tettek ugye az életükben mindent, és a díjakat is ilyen embereknek próbáljuk adni. A Magyar Batthyány Alapítvány és a Nemzeti Örökség Intézete által szervezett program az 1848-49-es forradalom és szabadságharc 175. emlékévének része. Hősök, akik lehetővé tették, hogy most itt békében és szabadon élhessünk és gondolkodhassunk, és ugyanúgy adhassuk a világnak mindazt, amit ők annak idején tettek és adtak, ahhoz nagyon fontosak az emlékezések. Az emlékezés nem csupán múltba révedés, hanem kihat a mára és a jövőre is a Kulturális és Innovációs Minisztérium államtitkára szerint. Kell, hogy emlékezzünk rájuk, akik vértanúságot adtak azért, hogy mi most itt lehetünk ebben a szabad országban, és kell, hogy tudatosítsuk magunkban azt, hogy mit is jelent számunkra a 21. században az ő vértanúságuk. Kinek lehetősége és sorsa szerint kell, hogy vállaljon a nemzet mellett tanúságtételt, ami ma már szerencsére nem jár az életünk elvesztésével. Bár nem érezzük, de a súlya épp oly nagy, mint 175 évvel ezelőtt. Mindaz, amit a magyarok, mi magyarok több mint 1100 évvel itt Európa szívében tettünk, mind a nemzetért, mind Európáért, mind a világért, azok önmagukért beszélnek. A mai emléknap is bizonyosság arra, és bizonyosság nekünk is arra, hogy ezt az utat kell, hogy válasszuk, és nem szabad belesüllyednünk a multikulturalizmusba, kell, hogy azok a gyökerek tápláljanak minket, amelyeket évezredek folyamán azért itt az őseink felhalmoztak, és ezek nekünk nagyon jó kapaszkodók ahhoz, hogy ne tévelyegjünk a világban. Ez a magyarok sorsa. A gróf Batthyány Lajos díjat Lezsák Sándor, a gróf Zichy Antónia díjat pedig Tímár Böske, ők kapták meg. Önmagukon túllépve a közösért, a közösségért, a más emberek jólétéért tették a dolgukat. Isten, haza, család. A díj ebből a történelmi nemzeti erőtérből, a Batthyány család világából érkezik, amiért Lezsák Sándor az országgyűlés alelnöke, a Magyar Demokrata Fórum alapítója köszönetet mondott a család leszármazottainak. Jelen voltak, vannak, és úgy lesznek, ahogy most vannak. Ez a kötelezettségünk. Az újabb és újabb nemzedékek segítségével. Tímár Böske táncművész, táncpedagógus, a Csillagszemű Gyermektánc Együttes egyik alapítója, tevékenységével a magyar népi kultúra egyik legfontosabb közvetítője lett. Batthyány Boldizsár a saját bőrén érzi, hogy a név kötelez. A fiatalok Batthyány köre pedig elkötelezett olyan fiatalokat, középiskolásokat és egyetemistákat is megszólítani, akik már egészen korai éveikben képesek ugyanezt a szellemiséget képviselni. Egy óriási büszkeség az, hogy ilyen felmenőkkel rendelkezik az ember, emellett nagy felelősség is, viszont az örökséget kell ápolni, hanem a szellemiségüket is tovább kell örökíteni az utókornak, és ezért hoztuk létre a fiatalok Batthyány körét, hogy egy olyan közösséget hozzunk létre, amelynek a fiataljai nyitottak. Fontos, hogy fiataljaink tudják és tudjanak kapaszkodni a gyökereinkhez, mert ez a magyarságunk megmaradásának záloga. Az aradi vértanúk emlékére és Batthyány Lajos tiszteletére a Magyar Nemzeti Bank egy emlékérmét is kibocsátott,
amely egy 200 forintos forgalmi értékű emlékérem.